A karabahi konfliktus véres eseményei nem csak az azerbajdzsáni és az örmény nemzet, de az egész emberiség közös tragédiája. Európában a híradások inkább csak örmény szempontból mutatták be a történteket. Ez a dokumentumfilm egyik nemzet vagy közösség ellen sem szól, és nem is próbál meg igazságot tenni. De megkíséri a tragédiát és az ahhoz vezető eseményeket a maga valóságában bemutatni. Bepillantást nyújt az azerbajdzsáni nemzet történetének egy fejezetébe. A fegyveres agresszió ezen nézőpontból való bemutatása talán hozzájárulhat a fájdalmak megértéséhez és a rendezés reményének fenntartásához. 1992. április 8-án megtámadtak minket, és megöltek mindenkit, akit csak tudtak. Aki csak tudott, az próbált elmenekülni, mások ott maradtak sebesülten. Évszázadok óta történnek meg velünk hasonló tragédiák. Európa délkeleti határán járunk. Előttünk a Kis-Kaukázusnak az a része, amit úgy neveznek Hegyi Karabah. Ahogy közeledünk, a kitaposott utak mentén és keresztül kasul a dombokon földmunkák nyoma. Korábbi és friss futóárkok szabdalják a tájat. Igen, itt néha lőnek. Háború éppen nem dúl, de béke sincs. A közel 10 milliós kaukázusi köztársaságot, Azerbajdzsánt nem csak földgáz és olajvagyona teszi különlegessé, hanem geopolitikai szempontból rendkívül fontos földrajzi fekvése is. Itt haladnak keresztül a hatalmas eurázsiai sztyeppvidéket, az iráni felfölddel és a közel-kelettel összekötő, ősidők óta használt kereskedelmi útvonalak is. Nem véletlen, hogy már az emberiség legkorábbi történetéből is találunk itt emlékeket. A Kaukázus déli előterének történelme egészen a legősibb időkig nyúlik vissza. Talán azt lehet mondani, hogy az emberi civilizációk hajnaláig. Azerbajdzsán területén, Gobusztánnál talált sziklarajzok kora 5000-től egészen 35 000 éves korig tehető a régészeti szakvélemények alapján. A terület az őskortól fogva különböző civilizációknak adott otthont. Az ősi kaukázusi lakosság által az időszámítás szerinti 3. században létrehozott, a mai Azerbajdzsán jelentős részére is kiterjedő egyik első keresztény állam, a kaukázusi Albánia volt, amely később az iráni eredetű Szaszanida dinasztia uralma alá került. A Szaszanida birodalmat a 7. században az arab invázió söpörte el. A terület az arab kalifátus része lett. Ekkor honosodott meg az azerbajdzsániak döntő többsége által máig gyakorlott vallás, az iszlám. Azerbajdzsán kultúrájára azonban a legjelentősebb hatást mind etnikai, mind kulturális értelemben az oghuz-törököknek a 11. század folyamán több hullámban érkező csoportjai gyakorolták. Az azerbajdzsáni nemzet kialakulása egy nagyon hosszú történelmi folyamat, amely egészen az ősi időkben gyökeredzik. Az oghuz-török törzszövetségen kívül fontos szerepet játszottak benne a különböző kaukázusi népek hatásai, valamint az iráni régió felől megjelenő hatások, ezentúl a közel-kelet és a sztyeppe irányából érkező népek és az ő kulturális örökségük is. A 16-17. században a Szafavida dinasztia épít erős államot, de a 18. század elején bekövetkező hatalmi válságot követően az ország területén több kisebb-nagyobb önálló kánság jön létre. Ezek egyike a karabahi azeri kánság. A korabeli oszmán leírásokból tudjuk, hogy ekkor főleg azeriek, részben grúzok és kurdok éltek itt.
Uralmuk még tart, amikor megindul az egyre erősödő orosz birodalom terjeszkedése a Kaukázus irányába. A terjeszkedést akadályozó, főleg török eredetű népek különböző államalakulatai közé kíván éket verni az orosz birodalmi stratégia. Nagy Péter cár 1724-ben rendeletben ígéri meg az örményeknek, hogy a meghódítandó azerbajdzsáni területeken telepíti le őket. Ma a Dél-Kaukázusban élő örmények eredetével kapcsolatban is több elmélet létezik. Már az időszámítás előtti első évezredben a Hajasza állam létezett, amelyet az örménykutatók a mai örmény állam ősének tartanak. Többen a hetitákkal vélik összekötni az örményeket, bár a nyelvészek nagy része ezt a fennálló adatok alapján nem tudja megerősíteni. Ugyanúgy, mint ahogy vitatott az urartu kultúrából való származtatása az örményeknek is. Az örmények eredetével kapcsolatban azonban a legtöbb antropológus és történész egyetért abban, hogy a ma Dél-Kaukázusban élő nemzetnek az etnogenézise nem elsősorban a Kaukázus régióban játszódott le, hanem attól jóval délebbre, illetve délnyugatabbra, Anatólia keleti vidékein, illetve az egykori Mezopotámia északi részén. Az orosz birodalmi politika érvényesülését jól szemléltetik hegyi Karabakh történelmének ezt követő eseményei. A térség muszlim államai több mint 1000 éven át sikerrel oldották meg, hogy a különböző vallású népek, muszlim törökök és perzsák, zsidók, zoroasztriánusok és keresztények között az örmény keresztények békében éljenek együtt. Susa, a főváros, a Dél-Kaukázus magas kultúrájának méltó örököse, és európai összehasonlításban is jelentős és eredeti kulturális központ. Sokan, akik a 18. században utaztak keresztül a Perzsia felé vezető úton, Susát említik, mint a Dél-Kaukázus szívét. Susa a mai napig fontos szerepet játszik Azerbajdzsán kulturális életében. Nem csak az olyan személyek miatt, mint Natavan, a 19. század nagy alakja, akinél Alexandre Dumas is vendégeskedett. Találkozhattak és sakkozhattak vele. Hanem azért is, mert itt egy nagyon élénk zenei és irodalmi szalonéletet ápoltak. Hier der Mythos berichtet, Schach gespielt hat, sondern weil hier auch ein reiches musikalisch und literarisches Salonleben gepflegt worden ist. Azt hiszem, Európában elképzelhetetlennek tartják, hogy egy muzulmán országban, a távoli Kaukázusban már a 19. században olyan élet folyt a szalonokban, amelyben egy nő a saját zenéjével, saját költeményeivel és saját rajzaival el tudott kápráztatni egy férfi társadalmat. Ez a női alak Karabakh példaképe, ugyanúgy, ahogy az irodalom és a zenetörténet és a lovakhoz kapcsolódó történelem. Ha az ember látta már a Karabakh vidék lovait, biztos azonnal beleszeretett ezekbe a csodálatos állatokba. Számtalan arcél van, amit a festészetben, zenében és az irodalomban fel lehet fedezni. Egy olyan hagyomány, ami a 20. századig folytatódik és Nyugat-Európában is ismert, különösen Hadzsibejov zenéje, olyan nemzeti operákban játszott zenei komédiák, amelyek a Karabakh vidékkel szorosan összekapcsolódnak. Die Nationaloper, Musikkomödien, die also ganz, ganz eng mit Karabakh in Verbindung stehen. Üzeir Hadzsibejov a mestere az azerbajdzsáni mugam zenének. Az általa írt operák és hangversenyek a kedvenceim, amikből folyamatosan táplálkozom. Ő egy zseni volt, aki segített megérteni az azerbajdzsáni zene mélységeit. A 20. század elején ötvözte a tradicionális mugam zenét a komoly zenével, aminek legszebb példája a Leyli és Majnun opera.
Aki ma lejátszik egy azerbajdzsáni CD-t, egyszerre hall hagyományos zenét és modern zenét, egy egészen sajátságos, csodálatos összhangban. Minden azeriben él egy kis darab a Karabakh vidékből, ami nem csak Susa, hanem az egész tájegység a maga természet és kultúrtörténetével, ami egész egyszerűen Azerbajdzsánhoz tartozik. Das gehört einfach zu Aserbaidschan. Az 1700-as évek közepétől Azerbajdzsán egyre inkább Oroszország és Perzsia ütköző zónájává válik. Ezekben az években elkezdődik egy jelentősebb örmény beáramlás Perzsiából Karabakh területére. Oroszország egyre erőteljesebb propagandát fejt ki a visszálykeltés érdekében, és mintegy a keresztények védelmezőjeként tünteti fel magát. Amíg Azerbajdzsán, de még a keresztény Grúzia is felveszi az elkeseredett harcot az orosz hódítókkal, addig az örmények az oroszok oldalára állnak, és mintegy a keresztények felszabadítójának apostrofálják az oroszokat. A hatalmas katonai túlerő és a korszerűbb fegyverekkel felszerelt oroszok egyre több kánság területét szállják meg. Végül 1805-ben a karabahi kánság is az orosz birodalom részévé válik. Azonnal megkezdődik az örmény népesség tömeges betelepítése. Egy 1820-as orosz összeírás szerint a Karabakban élő közel 20 000 családból 15 000 azeri és 4 000 örmény, illetve keresztény. Az azerbajdzsáni lakosság a megszokott módon viszonyul az orosz szervezésben érkező örményekhez. Az új örmény telepesek azonban nem olyanok, mint a szórványban élő régi szomszédok. A kiépülő orosz adminisztráció épít az örményekre. Külön körzeteket jelölnek ki, így ott néhány évtized alatt nem csak az etnikai arányokat változtatják meg, de a gazdasági kulcspozíciók megszerzését is segítik. Így kerül örmény kézre a bakui olajkitermelés 1/3. Alig 2 év alatt Perzsiából 40 000, az oszmán birodalomból pedig 90 000 örmény települt Azerbajdzsánba, azon belül Karabakhba. Az örmény betelepülés főleg oda irányul, ahol már régebb óta élnek keresztények. Az örmény propaganda úgy állítja be, hogy az ősi földre visszatértek az egykor elüldözött örmény őslakók. A valóságban azonban a hegyi Karabakban élő őslakó keresztények a kaukázusi albán lakosság kései leszármazottai. Nagy Péter orosz cárnak írt levelükben albánoknak hívják magukat. ...1916-ra Karabakh lakosságának már 46%-a örmény, bár a többség még mindig azeri. Munkájuk sikerétől maguk a cáriak is megriadnak. Fegyveres örmény szervezetek alakulnak, és megfogalmazódik az örmény közösségekben a kialakítandó nagy örményország gondolata. Az azerbajdzsániak ekkor még nem ébredtek rá a helyzet komolyságára. 1905 elején a helyi lakosságot készületlenül éri, amikor Bakuban megkezdődik az elrettentő célú gyilkolás, amely 1918-ban és 20-ban megismétlődik. A legtöbb áldozat azerbajdzsáni, de mindenkit kivégeznek, aki megtagadja az együttműködést. Az 1920-at követő Szovjetunióban még inkább erősödik az örmények pozíciója, akikre a kommunista rezsim erőteljesen támaszkodik. A szovjet időkben mindig mondták, hogy a két népnek, az azerbajdzsániaknak és az örményeknek testvérként kell együtt élniük, mint ahogy a többi népnek a szocialista blokkban. Tulajdonképpen tényleg egy békés együttélésről beszélhettünk. A Szú alatt Susa városához tartozó 37 faluból 4 volt örmény, a többi azerbajdzsáni.
maga a város lakossága pedig 85%-ban volt azeri ekkor, és csupán 15%-ban örmény. Ezeket mind saját tapasztalatból jól tudom, hiszen én is együtt éltem az örményekkel. Mindig is rengeteg közös szokásunk volt. Részt vettünk például egymás esküvőin és temetésein. Mai napig vannak régi örmény ismerőseim, akikkel való ismerettségem ezekre az időkre nyúlik vissza. Bir yerdə çox adət-ənənələrimiz var. Bir yerdə toylar eləmişik. Bir yerdə hüzür mərasimlərində olmuşuq. Dostluq eləmişik. Kömək eləmişik. Mən şəxsən çox kömək eləmişim. Parancsnok helyettesként dolgoztam egy tűzoltóállomáson, majd épületkivitelezést vezettem Susában sok beosztottal, akiknek egyharmada örmény volt. Barátságos, jó hangulat volt mindig is. Együtt dolgoztunk, soha nem volt téma a vallási vagy etnikai hovatartozás. Az élet minden részét megosztottuk egymással. Sok örmény dolgozott nekem, neveikre a mai napig emlékszem. Egyikük, Tigran Mangasarian 70 éves második világháborús veterán volt. Okos és tapasztalt volt, bíztam benne, sokszor fordultam hozzá tanácsért. Soha meg sem fordult a fejemben, hogy azok az emberek, akiknek nem ártottunk semmit, a mi földünkről, ahol születtem és fölnőttem, elüldöznek minket. A háború előtt jó életünk volt, egy asztalnál ültünk és együtt teáztunk az örményekkel. A kenyerünket ették évszázadokig, a teánkat itták, a ruháinkat hordták. Barátságba, rokonságba kerültünk egymással, közös ünnepeink voltak. A Szovjetunió utolsó éveiben már 70-75%-ban többségben vannak az örmények Karabahban. Az indulatok elszabadulásához csak egy újabb zűrzavaros időszakra van szükség. 1988-tól a szovjet központi hatalom gyengülését kihasználva az örmény szélsőségesek Karabahban az Örményországgal való egyesülést kezdik feszegetni egyre erőszakosabb eszközökkel. Az esküvői videó Susában, az azerbajdzsáni költészet és zenevárosában készült. 1991 nyarán. Sok azerit elbocsájtanak a munkahelyéről, és a lakóhelyének elhagyására kényszerítik, és a zavargások hamarosan halálos áldozatokkal is járnak. ...1991. augusztusában Örményország, majd Azerbajdzsán is kikiáltja a függetlenségét. És ez év decemberében hivatalosan is megszűnik a Szovjetunió.
közötti konfliktust Nurszultán Nazarbajev kazah vezető közvetítésével próbálták rendezni. De ez a kezdeményezés már az aláíráskor kudarcot vall, amikor megérkezik az orosz, azeri és a kazah delegáltakat szállító Mi-8-as helikopter örmények általi lelövésének híre. Azerbajdzsánnak ekkor nem csak saját hadereje, de még védelmi minisztériuma sincs. Karabahban a fegyvertelen azerbajdzsáni lakosság védtelenül marad a felfegyverzett örmény szélsőségesekkel és a nehéz fegyverekkel felszerelt egykori szovjet 366. számú gépesített lövészezreddel szemben, amelyekben zömében örmény nemzetiségű katonák szolgálnak. Azerbajdzsán egy fiatal újjászülető állam volt katonaság vagy védelmi minisztérium nélkül. A civil, katonailag képzetlen lakosság tehetetlen volt a jól felszerelt, képzett orosz és örmény haderő ellen, akik mindenkit elűztek vagy megöltek. A tragédia idején 1992-ben Hodzsaliban voltam. A családom el tudott menekülni, de mi férfiak próbáltuk megvédeni városunkat a támadástól. 1992. január 6-án az örmények kikiáltják hegyi Karabah függetlenségét. Az azeri rendfenntartó erők és önkéntesek területvédelmi egységeket szerveznek. A nyílt háború első összecsapása az egész konfliktus legdrámaibb eseménye. 1992. február 25-e éjjelén történt ez a tragédia. Ami Hodzsaliban történt azon az éjszakán, egész Azerbajdzsán sokkolta. Értetlenül álltunk a történtek előtt. Nem értettük, hogy hirtelen miért és hogyan lett ellenség az, akivel eddig együtt, békében éltünk, barátságban. Nagyon fájdalmas visszaemlékeznem arra a tragikus éjszakára, még így 25 év gyász után is. Emlékszem, előzőleg nagyon hideg, fagyos idő volt. Aztán meghallottuk a tragédiát. Aznap éjjel el kellett hagynunk az otthonunkat. Elvittek minket egy másik faluba, ami ostrom alatt állt. Egy éjjel töltöttünk ott, utána máshova vittek minket, majd onnan megint máshova, Stepana kertbe. Egy hónapig tartottak ott minket. Ott a fogságban tudtam meg, hogy mi történt Hodzsaliban. Voltak odavalósiak, akiket később hoztak közénk, tőlük tudtuk meg, hogy mi történt. Mit tettek ott a helyiekkel, asszonyokkal, gyerekekkel. Vatan istemeyen insan olmaz, olsa da o şahsta vicdan olmaz. Hodzsali egy hegyi kisváros mellett volt Karabah egyetlen repülőtere. A város 1991 késő őszétől az örmények blokádja alatt állt, és csak légi összeköttetés működött az ország többi részével. 1992. februárjában az örmény és a 4. szovjet hadsereg 366. ezredének kötelékébe tartozó orosz erők a karabahi lázadók ellátási útvonalának biztosítása érdekében támadást indítottak a repülőtér elfoglalására. Este röviden 8 után Hodzsali utcáit ellepték a szovjet hadsereg 366-os számú lövészezredének páncélosai. Tankok, páncélozott csapatszállítók és nagy tűzerejű fegyverek.
yerlerini tutmağa başladı. A városban maradt civilek csoportokba szerveződve kézifegyverekkel próbáltak ellenállni, de a nehéz fegyverekkel szemben nem volt esélyük. Başka topdu, başka o uzak mesafeden idare olunan ve ordulu silahlara onlar malik idiler. Ancak Xocalı'da olan insanlar ise özünü müdafiə dəstələri və kiçik müəyyən dəstə varsa onların böyük silah, avtomat, tüfənglər, Sosem hittem volna, hogy gyerekeket is lelőhetnek. A történelem során több háborút megéltünk, de idősekre, nőkre és gyerekekre nem lőttek. Emberi ésszel felfoghatatlan barbárság egy 3 éves kisgyermek megölése. Jött egy tank, majd az örmény parancsnok arra utasította a katonákat, hogy a tankokkal tiporjanak el minket. Ekkor láttam, hogy az örmény elkezdte vonszolni a 11 éves testvéremet, rugdosta és ütötte közben, majd a kerekek alá vetette őt, miközben a kamaz még égett. Össze volt görnyedve, amikor belökték a kerekek alá. Üvöltött közben, amikor felgyújtották. Utána láttam, hogy a testvérem Müşfik kiállt utánam. 15 éves voltam, amikor foglyul ejtettek az örmények. El tudja képzelni, milyen pszichológiai hatással vannak az ilyen dolgok egy 15 éves gyerekre? Képzeld el, amikor saját szemeddel látod, hogy kegyetlenül megölik a testvéredet, apádat, édesanyádat, rokonaidat, kisgyermekekkel együtt. Körülbelül 30-an lehettünk a teherautón. Leginkább az én családom. Apám, anyám, testvéreim, közeli rokonok. Hárman vagy négyen maradtunk életben. Mindenki mást megöltek. Öregeket, 1-2 éves gyerekeket, terhes nőket, mindenkit. Nem tudtam rajta segíteni egyáltalán. Sebesült volt, az örmények a tankra tették. Azután egyre több fegyveres jött. Egyre többen jöttek az erdőből. A várost mindössze 160 főnyi azerbajdzsáni rendfenntartó erő védte. A lakosság evakuációja során menekülőket azonban örmény fegyveresek csapdája várta. Egyetlen éjszaka alatt 621 kodzsali lakost öltek meg. 106 nőt, 63 gyereket, 70 idős embert, 56 szemét kínhalállal végeztek ki. 1275 lakost túlszul ejtettek. 150-nek a sorsa máig ismeretlen. Az örmények mindenkit megöltek, aki csak a szemük elé került. Sőt, a holttesteket is meggyalázták. Levágták az emberek fülét. Mindegy volt, hogy élő volt, vagy holt. Akit elkaptak, odavitték egy fiatal örményhez, hogy vágja le a fülét. A kodzsali népirtás csak nyitárnya volt hegyi Karabach örmény megszállásának, és az azeri népesség szinte teljes elűzésének. Annyira féltem, hogy azt sem tudtam, mihez kezdjek. Csak arra tudtam gondolni, hogyan fogom kibírni, hogyan fogom túlélni. Fel sem tudom idézni, vagy visszaemlékezni arra, hogy hogyan is jutottam el végül abból a faluból, ahol megkínoztak, ide, ahol most élek.
A megszállt terület mentén lerombolt házak, falvak, kihalt városok. Az egymásra szegeződő fegyverek árnyékában a senki földjén járunk. Ennek a falunak a lakosai békeszerető emberek voltak, akik elutasítottak mindenféle agressziót. Verejtékes munkával teremtették meg a jólétet és a biztonságot maguknak. Ahogy láthatjátok, nagy kétszintes házakat építettünk. Az ott Gara tanár úr háza volt. Az ott Muharram bácsié, az Kudu nagybátyámé, és ez itt Mehdi háza volt. Ebben a faluban minden család jó viszonyban volt a másikkal. Rokoni szálak, barátságok kötöttek minket össze. A legtöbb sírhely sírkő golyókkal vagy puskatus által lett összetörve, meggyalázva. Ez volt az új 10 osztályos iskolája a falunak, ahol 2 évet tanultam 1977-ben és 78-ban. 77-78 yıllarda ben son 2 sınıfı bu mektepte okudum. Mektebin o hissesi idman salonuydu. İdman için ayrılmıştı. Ott volt a tornaterem. Yeri var idi, setkası var idi onun içerisinde. Ama bizim burada ott egy kosárpálya volt. Böyle bir stadyonuydu. Biz futbol oynayardık bu yerlerde. Yani egy nagy lelátó is állt az udvaron, ahol a környék legjobb és legnagyobb foci meccseit játszották. Hodzsali és Karabak elfoglalása után a menekültek szétszélettek Azerbajdzsán különböző részeire. Azərbaycan Respublikasının 50-dən artıq rayonunda 1400-ə yaxın yaşayış məntəqəsində məskunlaşıbdır. Əhalinin Csak Hodzsali város lakossága Naftalanban, Goranbolyban, Hadzsikentben és Bakuban talált menedéket magának. Az akkori gazdasági nehézségek nagyon megviselték az ország lakosságát, és legjobban egyértelműen a menekülteket. Bárhol meghúzódtak, ahol tetőt tudtak találni a fejük felett. Üdülőkben, iskolákban, óvodákban, árvaházakban. Başka uşaq bağçalarında məskunlaşdırıldılar. Gördüm burada gör neler, yaşıl bağlar, dereler. Gönlüm burada dinseler, Hazar'ın sahilinde. Üdvözöllek benneteket a Muham szanatóriumban. A szovjet időkben ez volt az ország egyik legszebb üdülőhelye. 23 éve itt találtunk menedéket magunknak. Élnek itt emberek Hodzsaliból, Susából, Agdamból, Lacsinból. gördüğünüz bu binada Hocalı, Laçın, Şuşa, Ağdam, Füzuli'den de yoldaşlar meskunlaşıb. Ő Kanimanyó, az idős hölgy, aki kijött a lakásból. Az ő fia is a háborúban halt meg. Kanim néni, hadd mutassam be a vendégeimet.
Az egyik fia a harcok során hősi halált halt. Szép nagy házuk volt Kankendiben. Most öregségére egyedül él ebben a kis lakásban. Evlərindən özlərinin Xankəndində böyük evləri olmasına baxmayaraq, indi hal-hazırda bu yaşda ana belə bir kiçik otaqda yaşayır. Ez a busz Susa város emléke. A susai közlekedési vállalat busza volt, egy 45 tagú család menekült ezzel a busszal. Böyük bir ailə gəlmişdir. Bu maşının 45 nəfər bu maşın içərisinə gəlir. Sajnos a Rasul, a sofőrük már meghalt, nem bírta elviselni a bánatot. Sürücüsü Rəsul baba bura gəldikdən sonra qəsdən onu qoymadı yaşasın. Həyatını qəl elədi, məhv oldu. İndi Ez az elrosdált busz szemlélteti a mi sorsunkat. Szép lassan elkorhad, darabjaira hullik. Érdemes megnézni a Jidír-síkság festményét a busz hátuljában. Unokaöcsém festette, Susa leghíresebb, legszebb helye. Ahogy a név is magában hordozza, hegyi Karabakh. Mi hegyi emberek vagyunk, nem tudunk síkságon, alföldön élni. Kormányunk szép új házakat épített nekünk, fürdőszobával, meleg vízzel, új munkahelyeket, lehetőségeket teremtett. Nehézségek, munkanélküliség itt is létezik, ahogy minden országban. Ennek ellenére mindent megad nekünk az állam, amire szükségünk van. Ona görə bu cəmaət bura sığındı, hökumətimiz də bunu nəzərə aldı, bizi burada yerləşdirdi. Voltak örmények, akik az események után is azt mondták, miért mennénk el bárhová Azerbajdzsánból. Örményország nem fog kenyeret adni nekünk. Azerbajdzsánban élünk, ez a hazánk, közös a kenyerünk mindenkivel. Ezzel a konfliktussal a mi megélhetésünknek is vége lett. Voltak örmény ismerőseim, egyikük munkatársam volt, akik korábban azt mondogatták. Akik miatt ez a konfliktus létrejött, omoljon rájuk a ház. Söylesin Ey Qarabağ atları Şaha qalxın meydanda Vur qapıya qolları Qürursan vətənin Hər zaman səninlə Döyünür ürəyimiz. A Karabakh FC nagyon népszerű egész Azerbajdzsánban. Megteszünk mindent tőlünk telhetőt, hogy népszerűsítsük a klubot. Belediye seyirciler tarafından ama biz çalışırıq ki həqiqətən Avropada da bu A klub vezetősége együtt dolgozik az azeri diaszpóra vezetőivel a legjobb eredmények elérése érdekében, ami nem csak a gyepen, de a társadalomban is meg kell, hogy mutatkozzon. Azərbaycanda olan diaspora rəhbərliyindən, yəni onlarla birlikdə işbirliği aparırıq və çalışırıq ki Sikereink segítenek minél nagyobb közönségnek elmondani Karabakh sorsának történetét. Biz hansı ölkədə oynamışıqsa, həmin ölkədə Qarabağ haqqında az məlumat toplanılmayıb. Úgy gondolom, hogy amelyik országban játszottunk, ott már tudják az igazságot Karabakhról. Necə olduğunu demək olar ki, biliblər. Belə bugün əlbəttə ki, biz hamımız azərbaycanlıyıq və hamımız minden azerbajdzsáni, magamat is beleértve együtt érez karabakhi testvéreivel. És mióta a klubnál dolgozom, Karabakh iránt érzett szeretetem is megnőtt. Bu klubda işləməyə başlayandan sonra, yəni 1-5 artdı.
Szeretném támogatni Agdan városát, és szeretnék visszatérni elfoglalt szülőföldemre. A csapat minden játékosa hazájának érzi Karabakot, és szeretné minél ismertebbé tenni. Mindent megteszünk a legjobb eredmények elérése érdekében Európában, az Európa Ligában, illetve itthon is azért, hogy Karabak nevét megőrizzük, mert az a mi földünk. Agdamiként és egy háborús áldozat fiaként nagy a felelősségem ebben. Most nem a szülőföldemen élek, hanem Bakuban. De ha a földünk visszatér, a következő szezont majd az Imarat stadionban szeretném játszani, ha Isten is úgy akarja. Én a jövőben hiszek. Ha az emberek békét és stabilitást akarnak elérni, akkor meg kell találniuk azokat a közös dolgokat, amelyek lehetővé tehetik számukra, hogy együttműködhessenek, együtt dolgozhassanak, és közösen lépjenek túl a megrázkódtatásokon. Az embereknek nem kellene háborúzniuk. Ami a határokat illeti, a világnak egyetlen teremtője van, és az övé ez a világ. Nincs értelmük ilyen fogalmaknak, mint kisállam vagy nagyállam, határok. A világot egyetlen erő teremtette. A világ a teremtőjéhez tartozik, és az ő számára nincs határ a világon. Yegane arzumuz budur ki, Laçın rayonumuz alınsın. Cipő nélkül, ha semmim nem lenne, akkor is azonnal rohannék oda-vissza. Mi mindig békében, biztonságban szerettünk volna élni. Jöjjön el az a nap, amikor magunk tudunk majd gazdálkodni a saját szülőföldünkön, úgy, ahogy most itt tesszük. Éljünk reménnyel, hogy Lacsin visszatérhessen, és elmehessünk az őseink sírjához is látogatóba. Hogy újból szomszédainkkal együtt lehessünk, és egy helyen élhessünk. Újból gazdálkodhassunk a farmon, új életet kezdhessünk. Jöjjön el az a nap, amikor a fekete felhők elvonulnak a fejünk fölül, Istenhez békéért és biztonságért fohászkodunk. Isten adja, hogy visszatérhessünk Susába. Lehetőleg békés, de ha kell erőszakos úton. Egy másik busszal térnénk vissza szülőföldünkre. Meghívlak benneteket majd a házavatomra, hogy osztozzatok örömömben a szép Jidírben. Tanulmányozni, kutatni kell az etnikai konfliktusok eredetét, amelyek már több mint 2000 éve léteznek. Gyakran egy beavatkozás eredményei. Egy etnikai vagy nemzeti csoportban mindig lehet szélsőséges embereket találni, akik vallásos vagy rasszista ideológiákban hisznek, és akik terjesztik ezeket a gondolatokat a népességben, tudván vagy nem tudván, hogy ezáltal egy vagy két nagy hatalomnak a játékszerei. Mi a megoldás az elfoglalt területek visszaszerzésére háború nélkül? Létre kell hozni egy modern, előrenéző, gazdag, demokratikus, több nemzetiségű és kultúrájú köztársaságot, ami nagyrészt már megvalósult Karabak területén kívül. Society, and they largely have outside of Karabakh. Ezt látva a hegyi Karabakban élő örmények maguk fogják kérni, könyörögni, hogy részesei lehessenek ennek a nagyszerű társadalomnak. Ez a megoldás háború nélkül. That is the solution to the problem
Tanulnunk kell a múltból, a történelemből. Megérteni, hogy évszázadokig békében éltünk egymás mellett. Testvérek vagyunk, akik szomszédokként megosztottuk egymással ételünket, gondolatainkat, szavainkat, néha még családi neveinket is. Nem áll az érdekünkben a háború. A szomszédod nem az ellenséged, a szomszédod is emberi lény. Biz inanırıq ki, insanlarımız yurduna, yuvasına qayıdacaq. Biz inanırıq ki, bu problem... Én hiszek abban, hogy egy nap találunk megoldást erre az állapotra, konfliktusra, és előbb vagy utóbb visszatérhetünk a szülőföldünkre. Egy dolgot nagyon világosan kell látni. Az emberek szenvednek. Emberek ezrei szenvednek nagyon rossz körülmények között. Yani insanların burada yaşaması, insanların öz evine qayıtması, a saját szülőföldeden élni, a saját házadban, a családi tűzhely melegénél. Ez a legszebb és legfontosabb igény a világon. Nagyon szeretném, ha európai barátaink, a nemzetközi szervezetek egy kicsit komolyabban vennék Azerbajdzsánt. Ha állást foglalnának abban, kinek van igaza és kinek nincsen. Működjenek közre abban, hogy az emberek visszatérhessenek saját szülőföldjükre. Haklının, haksızın yerini göstersin. İnsanların torpağına, yurduna, yuvasına qayıtmasına yardım göstersin. Bár azóta 3 ENSZ határozat deklarálja Azerbajdzsán területi integritását és követeli az örmény megszálló erők visszavonását, ez nem történt meg. És a két ország között jelenleg is csak egy 1994-ben aláírt tűzszünet létezik. A 6 éves konfliktus során körülbelül 40 000-en haltak meg. Döntő többségük azeri. Az örmények megszállták Azerbajdzsán területének közel 20%-át. Összesen 800 000 azerit űztek el, akik jelenleg a világ legnagyobb létszámú belső menekült közösségét teszik ki. İster görəm yarın yan, 3 gündən bir 5 gündən bir. Könlüm ister görəm yarın yan, 3 gündən bir 5 gün.